Sziasztok! Ebben a videóban megnézzük, hogy a hagyományos HTML felsorolás vagy listaelem kinézetét hogyan lehet egy kicsit felturbozni. Tehát amit itt láttok, ez egy ilyen böngésző alapértelmezett lista megjelenés, és ebből hogyan lehet mondjuk ilyet csinálni. Van nekünk egy ilyen szerkesztőnk, én most megnyitom. Én ezt az online CSS szerkesztőt használom. Nézzük meg, először hozzunk létre egy HTML felsorolást. Szokásos UL HTML tagek. Most semmi értelmeset nem írok, csak hogy kipróbáljuk. Igen, így néz ki a listánk. És akkor nézzük meg lépésről lépésre, hogy hogyan lehet ezt CSS-sel felturbozni. Az első, hogy tüntessük el ezeket a bullet ikonokat. Tehát adjunk meg egy ilyen CSS tulajdonságot, hogy list style none. Ki is próbálhatjuk. Eltűntek ezek a bullet ikonok. Az egyes lista elemeknek a pseudo osztályát, pseudo elemét használom fel. Erről van egyébként a CSS Club oldalon egy leírás, én most erre külön nem térek ki. Az első ugye, hogy megadjuk a contentet. Hogyha ezt a tulajdonságot nem adjuk meg, akkor gyakorlatilag semmi nem fog megjelenni, ugyanúgy, ahogy most itt látjátok. Hát a contentnek kell valami, ami helyettesíti gyakorlatilag ezt az ikont, a bullet ikont. Én ezt az oldalt szoktam használni, ezt a toptal.com-ot, a link benne lesz a videóban, és pontosabban a videó alján, és itt rengeteg ikon található. Egyébként a kódban én ezt fogom használni, CSS kódban, a contentnél ezt fogom megadni. Hát most válasszunk egy szimpatikusat. Például megkesem azt az ólót, ami a példában, de legyen mondjuk ez az esernyő. Jó, azt mondja, hogy ennek a kódja, ez a Perjel 2602. Most vagyok, kimásoltam. Jó, meg is jelent. Hát ez még nem annyira extra. Adjunk neki egy jól látható szint, mondjuk legyen ez a piros, tehát a color az legyen a red. Megjelent a piros esernyő. Esetleg egy kicsit vastagíthatunk is rajta, mondjuk legyen a font weight bold. Próbáljuk is ki, kicsit vastagabb lett. És megadom neki a display tulajdonságban az inline blokkot, mégpedig azért, hogy tudjak használni margó beállításokat, illetve ugye ennek az egész contentnek a szélességét tudjam állítani. Jó, legyen akkor a szélesség, ahol az egész új ikon elhelyezkedik, az a szimbólum, legyen mondjuk 2 ilyen, kipróbálás, igen, hát lehet, hogy nem is kell annyi. Legyen 1,5. Tehát egy kicsit nagyobb távolság legyen ugye a szimbólum és maga a szöveg között. Szerintem így rendben van. És esetleg egy baloldali behúzást is megadhatok neki. A margin vagy margin left-el mondjuk legyen ez fél. Látjátok, kicsit bejebb kezdődött. És gyakorlatilag ennyi. Tehát összefoglásként nézzük meg, hogy miből állt ez az egész. Ugye először is létrehoztuk a magát a listát. Ezzel utasítással a list style none-nal levettük az eredeti böngésző által adott bullet iconokat, és végül ugye a lista elemnek, tehát az ellie-nek a before pseudo elemét dizájnoltuk gyakorlatilag meg. Adtunk neki egy contentet, magát ugye esernyőikont, annak adtunk egy szint,
egy vastagságot, a display-t inline blokkra állítottuk, hogy margint és szélességet tudjunk állítani, és gyakorlatilag ennyi, ilyen egyszerű.